urat most már több mint 15 éve ismerem. 15 éve a üzleti kapcsolatunk, mert az ő általa irányított Euro Tailors szabó szervezet kitűnő ruhákat készített nekem, és hát, mint látszik, a alkatom olyan, hogy sajnos a sima konfekció nem jó, tehát nagyon oda kell figyelni, amikor rám varnak öltönyt, és ez maradéktalanul sikerült Kennynek és a mögötte dolgozó szabóknak. Úgyhogy köszönöm az együttműködést. Kenny az Euro Tailor-től éppen most hozta a legújabb öltönyömet, egyszerűen fantasztikus, szerintem nézzétek meg. Amit ígért, azt csak túl teljesítette, időben is, minőségben is, mennyiségben is, úgyhogy nagyon köszönöm. Kenny, fantasztikus. Szóval, köszönöm szépen, Kenny. Ez már a második, illetve a harmadik öltöny, amit fogok kapni a Euro Tailors-től, és nagyon meg vagyok elégedve. Általában véve mindenki azt gondolja, hogy nem próbál az ember annyit, meg nem sokszor, és nem lesz annyira jó, de olyan, mintha rám öntötték volna, ez le lett mérve, ez ilyen. Ma vettem át a harmadik ingemet Kennytől, az Euro Tailors-től. Biztos, hogy lesz még további is, mert nagyon meg vagyok elégedve a kiszolgálással, és Kenny nagyon jó tanácsokat adott nekem az előzőekben is, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom ezt a szuper szabóságot. Kívánok mindenkinek, és ezúton köszönöm Kennynek és a Euro Tailorsnek a remek kiszolgálást, a nagyszerű ingeket, az élményeket, és hamarosan visszajövök. Hi guys, back to Euro Tailors again. I'm very happy with my last order, and then I got some trousers to match the shirt as well, very light cotton. I'm very happy with it, great turnaround, great price. Thank you very much, Kenny and Euro Tailors, for this great shirt. Fits perfectly, the fabrics are great, everything looks nice. Thank you very much. Kenny did an amazing job on the shirt, the quality is great, I'm very satisfied.